Köszöntöm nézőinket, Önök a Kultúrszoba című műsorunkat látják. Lássuk, mit kínálunk a mai műsorban. Könyvben mutató a pap, aki szembeszállt a kommunista hatalommal. Cipős dobozban rejlő szeretet, rengeteg adomány érkezett. Advent Szexárdon meggyújtották a harmadik gyertyát. Egyszülős központ, karácsonyi ajándékoztás. Fénylő ablakok nyílnak, világító adventi kalendárium. A szekszárdi belvárosi plébánia közösségi házában tartották meg dr. Ótos Miklós, Per Viktor, a pap, aki szembeszállt a kommunista hatalommal című könyvének bemutatóját. Az író elmeséli a pap életét, politikai nézeteit, tevékenységeit. Jelenleg ez most már a harmadik könyvem, amit most megírtam. Hát ez egy elég nehéz feladat volt, és nagyon érdekesen kezdődött is, mert 2017-ben még a Wosinski kötetemen dolgoztam, amikor egyszer kaptam Bátaszékről, mint kiderült, egy telefonhívást. Fiatal ember volt, és bejelentkezett, mondta, hogy én őt nem ismerem, de ő ismeri az első könyvemet, és Bátaszéken ő is helytörténettel foglalkozik, egy ottani pap életét kutatja, és Pesten járt fönt az állambiztonsági szolgálatok történeti levéltárában. Itt őrzik az összes múlt rendszeri kommunista aktákat. És ez a kötet dosszié, amit ő kapott a saját kutatása céljából, abban volt néhány anyag Per Viktorra vonatkozóan. És annyira érdekesnek találta, hogy azt mondta nekem, hogy írjam meg Per Viktor életét. Per Viktort atrocitások érték a kommunista uradalom részéről, elő is készítették a letartóztatását. 1947-ben Szekszárdra helyezték. A szerző a helyi plébánián ismerkedett meg vele minisztránsként. Később Grábócra helyezték át. Élénken emlékszem azokra a körmenetekre, és választási gyűlésekre, ahol ő beszédet mondott itt Szekszárdon. És hát a szüleim is nagyon nagyra tartották. Sokszor családi beszélgetésben sokszor felmerült a neve. És én rögtön igent is mondtam rá. És 2010 nyarára befejeztem a könyvem, és egy kis pihenő után el is kezdtem mindjárt őt kutatni. De hát nem volt ez olyan könnyű feladat. Egyrészt nagyon sok rétű tevékenységet végzett élete során, és ő egy keresztény szociális érzelmű pap politikus volt. És ebből kifolyólag, főleg Pécsen, ahol ő mintegy 30 évet töltött el, a kommunisták keresztüzébe került, mert országgyűlési képviselőként ő nagyon korán felfigyelt arra, hogy micsoda atrocitásokat követel a kommunista párt a hatalom megszerzése érdekében. És ezeket részben rájuk olvasta, és nagyon kemény beszédekben támadta őket, és természetesen viszonttámadásként is megvalósult. 1947-ben őt a pécsi püspök Szekszárddal helyezte. Ide már úgy jött, hogy nem fog politizálni, de még amíg képviselő volt, 47 őszéig, addig politizált itt is. De utána már nem politizált, de ugyanakkor úgy felpörgette az egyházi életet Szekszárdon. Jól emlékszem rá, hogy olyan körmenetek voltak, hogy a körmenet eleje a vármegye háza előtt volt, mikor az utolsó ember a templomból kilépett. Ez úgy megmaradt bennem ez a kép, amit az ember nem felejt el sohasem. És a vasárnapi szentmisék is annyira tele voltak, hogy a padok mellett tömegek álltak még. Nem volt elég ülőhely. És hát ugye itt is tovább ment a támadás ellene, egészen 53-ig, amikor azt mondták, hogy ezt a papot innen el kell vinni Szekszárdról, mert amíg ez itt van,
addig nem tudjuk a kommunista pártot megszervezni. Grábócon kellett plébániát betöltenie, le akarták mondatni a szekszárdi plébániáról, de ő arról nem volt hajlandó. Úgyhogy haláláig gyakorlatilag a szekszárdi plébánián csak helyettesek voltak, nem voltak kinevezett plébánosok. És hát itt azt lehet mondani, egy spártai szegénységben élt. Mindennapi anyagi gondjai voltak, úgyhogy végén az egyházmegyétől kért támogatást, és akkor miután ő szekszárdi plébános volt, ezért a szekszárdi plébániának a püspök elrendelte, hogy anyagilag támogassák. Ezzel aztán azért valamennyire szinten tudta magát tartani. De rendkívül nehéz körülmények között volt itt ebben a kis faluban. És 64-re, addigra azért annyira megenyhült a kommunista szigor, ráadásul már ő is beteg volt, már abba hagyták a megfigyelését, mondva, hogy már nem veszélyes a népi demokrácia számára. És megengedték, hogy Bonyhádon a megölült plébániát elvállalhassa. Ez 64 decemberében volt, karácsony előtt, nagy hidegek voltak, és a költözés során megfázott, és kétoldali tüdőgyulladást kapott, melyben a két ünnep között meg is halt. Tehát egy ilyen tragikus módon ért véget szegénynek az élete. A szerző elmondta, a karácsonyi időszak megfelelő alkalom a könyve bemutatására. Minden eddigi évnél több felajánlás érkezett az Egy cipős doboznyi szeretet elnevezésű jótékonysági akció keretében. A dobozokon idén feltüntették a gyermekek korát és nemét is. A felajánlott adományokba most sem kerülhet romlandó étel, gyümölcs, gyógyszer és törékeny tárgy. Sikeresen zárult az Egy cipős doboznyi szeretet elnevezésű karácsonyi ajándékgyűjtő akciója a Babits Mihály Művelődési Központnak. Ez a 8. éve, hogy a Babits Mihály Kulturális Központ elindította az Egy cipős doboznyi szeretet című jótékonysági akcióját így karácsony előtt, és nagy örömünkre évről évre egyre növekvő számban érkeznek az ajándékok. Ezt a programot partnereinkkel együtt a Humán Szolgáltató Központtal és Szekszárd megyei jogváros önkormányzatával együtt végezzük. Mi meghirdetjük az akciót a város intézményeinek, szervezeteinek, magánszemélyeknek, akik ide is szállítják hozzánk a csomagokat. A csomagokat a Humán Szolgáltató Központ által párfogott gyerekek és családjaik kapják meg. Most rendszerezzük a csomagokat, az szerint, hogy ugye hány éves fiú, lány, és utána a kollégák, akikkel kapcsolatba állnak, ők kiválasztják, és holnap reggel 8 órától lehet jönni már a csomagokért, aki nem tud jönni, azoknak pedig mi szállítjuk ki ezeket a csomagokat, úgyhogy igyekszünk, hogy csütörtök, péntek ez mindenféleképpen megtörténjen, tehát, hogy a karácsonyfa alatt ezek már ott lehessenek. Egy-egy dobozban sok minden elfér, így a szereteten kívül rengeteg ajándék, így került bele többek között játék, iskolai eszköz, édesség, könyv, higiéniai eszköz, bármi, amivel a szeretet ünnepén mosolyt csalhatunk a gyerekek arcára. Rekordszámú csomag érkezett, 715 darab, és a csomagokat elnézve nagyon igényesen vannak elkészítve, és konkrétan meg vannak írva, hogy fiúnak, lánynak és milyen korosztályú gyereknek szánta az adakozó. Bízunk benne, hogy amilyen a külső, a beltartalom is olyan lesz. A Humán Szolgáltató Központ vezetője átvette a csomagokat, és még 23-a előtt a megfelelő helyre
a rászorulóknak el fogják juttatni. Köszönjük szépen a szekszárdi embereknek az adakozást. A szervezők bíznak benne, hogy ezzel az összefogással rengeteg kisgyermek számára sikerül megszépíteni az idei karácsonyt. Én azt gondolom, hogy látható, hogy a város lakossága és az emberek továbbra is jószívűek. Minden ellenkező híresztelés ellenére igenis nagyon nagy a szívünk az adományozásra. Számos iskola, számos olyan civil szervezet is jelentkezett, amely önmagában is tartatna ilyen akciót, de szívesen csatlakoznak hozzánk, és ez tényleg egy valódi összefogás eredménye évről évre. Sokszor elmondjuk ezt sok helyen, de ez tökéletes leképeződése, tökéletes példája annak, hogy az emberek még mindig nem veszítették el a hitüket abban, hogy a másokon segítünk, azáltal a mi lelkünk is szebb lesz. Én ezekkel a gondolatokkal szeretnék nagyon boldog karácsonyi ünnepeket kívánni mindenkinek, és maradjon meg ez a jó szívünk, maradjon meg ez a jótékony adományozási kedvünk a jövőre is, hiszen sajnos mindig lesznek rászorulók. Ha az ő karácsonyuk is, az ő ünnepeik is ezáltal egy kicsit szebbek lesznek, akkor már megérte, hogy ez az összefogás évről évre létrejön. A keresztény hagyományok szerint a harmadik gyertya a hit, remény, szeretet, öröm négyesek közül az örömet szimbolizálja. E napon az Úr eljövetelének közeletét ünnepeljük. Szekszárdon egésznapos adventi programok várták az érdeklődőket. Az advent nem csak a várakozás, hanem a felkészülés ideje is, amikor Jézus születésére készülünk. A Garai téren Gyurkovics János, a város alpolgármestere ünnepi beszéddel köszöntötte a megjelenteket. Öröm nélkül nehéz lenne élni, de Isten mindig teremt olyan helyzeteket, amelyek révén megtalálhatjuk az öröm érzését a legapróbb dolgokban is. Advent idején talán a legegyszerűbb, ha segítünk másokon, és minden lehetőséget megragadunk, hogy hálásak legyünk azért, amink van. Örömmel tölthet el mindannyiunkat az is, ha rácsodálkozunk környezetünk, közösségünk értékeire. Kedves ünneplők! Városunk szeretne hozzájárulni az adventi időszak hangulatának, varázsának megteremtéséhez, ezért ebben az évben is igen gazdag kulturális kínálattal, vásárral és műsorokkal várjuk a családokat, gyerekeket és felnőtteket egyaránt. Fontos számunkra, hogy ezeken az ünnepeken felléphessenek a szekszárdi zenekarok, művészeti együttesek, az iskoláink, óvodáink gyermekcsoportjai, ezzel is bemutatva Szekszárd kulturális gazdagságát. Kedves szekszárdiak, szeretettel biztatom Önöket, hogy vegyenek részt az adventi időszak még hátralévő gazdag és színvonalas program kínálatában, hozzák el családtagjaikat, gyermekeiket a műsorokra, és töltsük szeretetben, békességben a karácsonyig hátralévő napokat. Kaszó Gyula, református lelkész mondott egyházi áldást. Bár karácsony a mindenható Isten emberré lételének, emberként való megszületésének az ünnepe, most mégis egy olyan igét olvasok fel, amelyik az Úr Jézus Krisztus feltámadása után indít. A feltámadott Krisztusról azt vélik a tanítványok, amikor találkoznak vele, hogy szellem. És erre a következőképpen válaszol Lukács evangéliumának tanúsága szerint. A szellemnek nincs húsa és csontja, de amint látjátok, nekem van. És ezeket mondva megmutatta nekik a kezeit és a lábait. Amikor pedig még mindig hitetlenkedtek örömükben és csodálkoztak, megkérdezte tőlük, van itt valami ennivalótok? Ők pedig adtak neki egy darab sült halat. Elvette, és szemük láttára megette. Kedves adventi egybegyűltek, öröm vasárnapjától egyre határozottabban körvonalazódik nem csak az az ajándék, amivel meg szeretnénk lepni egymást, és
ezzel emlékezünk arra, hogy megkaptuk a legnagyobb ajándékot Istentől, az ő fiát adta nekünk, hanem körvonalazódik az ünnepi menü is. Az ünnepi menü, aminek nagyon gyakran része a hal, vagy a halétel. Tapasztalatom szerint, amikor megkérdezek valakit, hogy mégis ez miért van, mi okból van, nagy tanácstalanság a válasz, hogy miért is csináljuk ezt. Jönnek az elbizonytalanodásból fakadó megoldási kísérletek, hát már az őseink is így csinálták, már a nagyszüleim is ezt csinálták. Aki egy kicsit vallásosabb, azt mondja, hogy hát a hal azért az valójában egy bőti étel, és az igaz is. Ha egy kicsit mélyebben utána néznénk a dolgoknak, valószínűleg felfedeznénk a családi tradíció gyökereit nem csak a nagyszülőkig menően, hanem az ők, sőt az a szép szülőkig menően is. A vallási tekintetben pedig eljuthatnánk akár az ószövetségi kóser törvényekig, mert a hal az egy kóser eledel. A hal azonban ennél többről szól, főleg karácsonykor. A hal már a bibliai teremtés történetben is az embert megelőző áldás hordozó. Hamarabb teremtette meg az Úristen, mint az embert. És hamarabb kapott a hal áldást, mint az ember. Emellett Isten és ember közötti történetbe bevont valóság a hal. Szolgálatba állított teremtmény, amelyik egyrészt megmutatja azt, hogy az Úristen teremtő áldása egészen mélyre, a tenger mélyének kavargására is le tud nyúlni, fel tudja hozni még onnan is az értéket, és az ember rendelkezésére, életének szolgálatába tudja állítani azt. Szól tehát az Úristen gazdagságáról és gondviseléséről. Másrészt az Úristen által az ember rendelkezésére bocsátott táplálék, mégpedig olyan táplálék, ami a legszegényebbek számára is hozzáférhető volt. Talán nekünk is eszünkbe jutnak bibliai történetek, ott van például az a történet, amikor nagyon sok ember éhezik, már az a kevesük is elfogyott, ami volt, és van ott egy kisfiú, akinek a tarisznyájában van nem csak 5 kis árpalángos, hanem 2 hal. Mert a legszegényebb embernél is volt egy kis árpa kenyér, meg egy kis hal. És amikor ezt Krisztus előtt kinyitja, Jézus ezt megszaporítja, úgyhogy 5000 ember tart belőle jól. A hal megjeleníti az isteni jelenlétet és csodát. Gondoljunk csak Péter apostol elhívásának történetére, amikor pedig Jézus a galileai tó partján az apostolokat ember halásszá tette, a hal egyúttal a megtért, a Jézushoz fordult és megkeresztelt ember motívumává, szimbólumává is vált. Jelképesen tehát nagyon mélyen kapcsolódik az Isten-ember közösségéhez és a keresztény mi volthoz a hal. Nem véletlen, hogy az ókeresztény korban titkos jelképe volt a keresztényeknek. Amikor üldözték őket, és nem vállalhatták fel nyíltan a hitüket, de sejtették egymásról útközben, hogy a másikban talán egy testvér lehet ott, akkor a keresztény ember nem tett mást, mint beszélgetés közben a föld porába vagy homokjába rajzolt egy félkörívet. És hogyha a beszélgető találkozó társa is keresztény volt, kiegészítette ezt a félkörívet egy másikkal, és egy halforma jött létre. Mert ez nem egyszerű halrajzolás volt, hanem hitvallás. A görög halszó ugyanis, és az Új Szövetség görögül íródott, egy mozaik szó. Egy mozaik szó, amelyik hitvallást foglal magába. Görögül úgy hangzik, hogy ichtüsz. De ez nem azt jelenti, hogy én megfáztam és prüszkölök, hanem a hal jelentése mögött mindegyik betűnek van egy üzenete. Az I az Jézus. A Khi a kereszt formája az Krisztus. A Theta az Isten, Theos. Az Y a fiú, Hyos. A Sigma pedig a megváltó, szótér. Jézus Krisztus, Isten fia, megváltó. A hal ezt jelenti. És nagyon sokan nincsenek eznek tudatában. Úgy eszik a halat karácsonykor is, hogy ez egy szép családi hagyomány folytatása, és az is. Mások úgy eszik a halat, hogy ez egy bőti eledel, és nekik is igazuk van, mert az is.
de én azt kívánom szívből, hogy amikor hal kerül az asztalunkra, amikor hal kerül az életünkbe, akkor merjük átérni ennek az üzenet töbletét, hogy ez egy kapcsolatot jelenít meg az Úristennel. Az ő teremtésének gazdagságával és csodájával, ami elér egészen a mi ízlelésünk, a mi életünk szintjéig, megelevenít bennünket, és egyre inkább kapcsolatba von. Azt kívánom tehát karácsonyi halfogyasztás alkalmával, hogy ne elfeledett és elhanyagolt legyen a halfogyasztás benne, hanem legyen egyre tudatosabb. Vállaljuk fel valóban azt, amit Isten értünk felvállalt. Ő felvállalta a közösséget velünk, hogy meggazdagítson bennünket. Legalább hagyjuk magunkat gazdagodni és gazdagítani, legalább gazdagítsanak azok a hagyományok, amik ott vannak, elevenedjenek meg. A példabeszédet követően közösen gyújtották meg a harmadik gyertyát. A kulturális programokat Kocsis Tibor műsora zárta. Sohasem mondtam már, a szeretet a legjobb mentor. Fagyos az így, de rám nevetsz, felpezseg a vérem, felfog. De addig is megyek tovább, sokáig hittem. Szekszárdon is átadták az egyszülős központ karácsonyi csomagjait a Babits Mihály Kulturális Központban, ahol idén is az egyedülálló szülőkre és gyermekeikre irányult a figyelem. Az adományok eljuttatásában idén kiemelkedő sportolók segítettek, illetve Deregán Gábor karácsonyi nagykövet, a Magyar Olimpiai Bizottság Fair Play Bizottságának főtitkára. A Babits Mihály Kulturális Központ szívesen ad teret és helyet a jótékonysági rendezvényeknek, ezért idén is itt került átadásra az egyszülős központ karácsonyi csomagjai. Az egyszülős központ hosszú-hosszú évek óta valamennyi megyében karácsony előtt rászoruló családoknak meglepetés ajándékokkal készül. Itt Szekszárdon is már hosszú éve zajlott ez a folyamat. Az intézményünkben ez most a második alkalom, hogy megkerestek bennünket Budapestről a Tolna megyei karácsonyi nagykövet Deregán Gábor úr, aki nekem régi kedves jó barátom is volt, tehát külön a szívemhez közel állt ez a történet, amikor Gábor megkeresett ezzel, hogy szeretné helyszínéül választani a Babits Mihály Kulturális Központot ennek az ajándékátadásnak, hiszen egy központi helyen vagyunk, és a családok számára is egy ismert helyszín, tehát itt minden bizonnyal méltó módon és megfelelő módon le tudjuk bonyolítani ezt a karácsonyi jótékonysági akciót. Az eseménynek karácsonyi nagykövete is van, aki Tolna vármegyében nem más, mint Deregán Gábor, a Magyar Olimpiai Bizottság Fair Play Bizottságának főtitkára. Minden karácsonykor az egyszülős központ most már évek óta az egyszülősöket, mint a neve is mutatja, egy ilyen karácsonyi ajándék dobozzal lepi meg tulajdonképpen, amiben tisztálkodó, tisztítószerek, édességek vannak nagyjából 40 ezer forint értékben. Ezt adja az apropóját, hogy én már harmadik éve vagyok itt Szekszárdon, mint úgymond Tolna megyei karácsonyi nagykövet az egyszülős központnak. Deregán Gábor hozzátette, ez a jótékonysági esemény rendkívül közel áll a szívéhez, hiszen az adakozás mellett szekszárdi kötődése miatt is fontos. Bellinger Attilával, a Babits Művelődési Ház igazgatójával a főiskolán együtt tanultam itt Szekszárdon. Ezúton is köszönöm neki és a Babits minden kollégájának, hogy idén is befogadtak minket. Jó magamnak pedig a rokonaim szekszárdiak. Keresztanyám, unokatestvéreim itt laknak, én nagyon sűrűn jövök Szekszárdra, úgy 2-3 havonta, ha az időm engedi, és így évek óta ezért tulajdonképpen így vagyok én a Tolna megyei nagykövet az egyszülős központnak. A felajánlott csomagokban tisztítószereket, illatszereket, tisztálkodási szereket, vitaminokat, édességeket rejtettek, amelyek a mindennapi életben nagy segítséget nyújtanak az egyedülálló szülők számára. Yeah.
Élő adventi naptárrá változik a település, ahol a házak ablakait ünnepi fénybe és díszbe öltöztetik, számmal jelölve a napokat december 1-től karácsonyig. A várakozás izgalma igazi közösségi élményé válik. Testi-lelki egészséget szolgáló program lehet ilyenkor az esti séta a lakóhelyeik utcáin. Advent időszakában élő adventi kalendárium ablakok nyílnak két településén. Az adventi ablakok díszítésével arra gondoltunk, hogy községünket még szebbé tegyük. Minden nap, december 1-től 24 napon keresztül egy családi ház ablakának a képét kérjük, így a községünket még szebbé tudjuk tenni, hangolódunk az ünnepekre már a gyerekekkel, családokkal együtt. A kezdeményezés lényege, hogy december 1-e és 24-e között minden nap más háznál díszítenek fel az ott lakók egy ablakot. A családok készítik el otthon, mindig más és más dekorációt látunk, valaki fényekkel díszíti ki, valaki papírból vágja ki, vagy manókat, esetleg hópelyheket készítenek, és ezért is gondoltunk, hogy mindig más és más legyen, így esténként a faluba is lehet menni, és meg lehet tekinteni őket. Így minden este újabb feldíszített ablak borul ünnepi fénybe egészen szent estéig, mintha az adventi naptár ablakait nyitnák ki. Most először sikerült és összejött a 24 ablak. Reméljük, hogy ebből hagyományt tudunk teremteni, és minden évben szemnél szebb ablakokat csodálhatunk meg a családok által. A faluban élők reménykednek, hogy hagyományteremtő lesz a kezdeményezés a következő években is, és együtt gyönyörködhetnek az ünnepi díszbe öltöztetett fényekben. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!